ausztriai Melkben rendezték, ahol a már bajnok Kotán Péternek egy lépcsőfokot kellett csak lépnie a Zóna trófea bajnoki cím eléréséhez. A Rallycross országos bajnokság utolsó futamát az ausztriai Melkben rendezték, akárcsak a rally bajnokságban itt sem maradt sok nyitott kérdés a végére. A magyar bajnoki vetélkedést tekintve igazi tétje csak az Euro 2002 favoritja számára volt a versenynek. Az előző futamok során sem ifjú Bánkuti Gábor, sem Határ István nem tudott komoly előnyre szert tenni a másikkal szemben. A mindent eldöntő melki futam előtt ifjú Bánkuti vezetett 2 ponttal, így kemény küzdelemre lehetett számítani. A pálya talaja hagyott némi kívánnivalót maga után, ám a megszokottól eltérő jelleggel, ugyanis alig volt a nyomvonalon földút, szinte az egészet leaszfaltozták, ami nem mindenkinek kedvezett. Kétszer fönn voltam a pályán. Az én autómnak sajnos nem igazán jó, mert nagyon sok benne a beton, nagyon gyors a pálya. Nem erre készültünk, de hát megpróbálunk a legjobb időt menni. A küzdelem hőfokára egyébként nem lehetett panasz, a versenyzők nem kímélték sem magukat, sem ellenfeleiket, így aztán nem maradtak el a koccanások, amelyeknek szerencsére nagyobb volt a füstjük, mint a lángjuk. Az autók persze alaposan megsínylették a dolgot. Ami a magyarokat illeti, az Euro 2000-ben az előfutamok során érvényesült Határ István gépének ereje, 2 győzelemmel megszerezte az első rajthelyet. Ifjú Bánkuti már ekkor tudta, hogy sok babér nem teremhet számára ezen a napon. Ennek megfelelően Határ István lőtt ki a rajtnál a legjobban, és a célig fokozatosan növelve előnyét biztosan nyerte az Euro 2000-es kategória versenyét, és ezzel a bajnoki címet is. Egész nap jól sikerültek a dolgok, szerencsém is volt a végére, de gyakorlatilag ez az egész évnek az eredménye, mert nagyon sokat dolgoztunk, nagyon sok energiát és pénzt öltünk bele. Örülök neki, hogy a bajnoki cím az enyém lett. Igaz, ilyen kis különbséggel nem tudom, mikor volt utána a magyar bajnok, 1 ponttal győztem. Amit még hozzá akarok tenni, köszönöm azoknak, akik segítettek, és nem is tudom, még a örömhatás alatt vagyok, nem tudok igazán mit mondani. Ezt az évet úgy érzem, hogy a mély pontról hoztuk föl, mert az első 3 versenyen már 2-ből kiestem, tehát 0 ponttal kezdtük, és föl tudtuk idáig hozni. Egy kicsit sírok, mert a bajnoki címet vették el, de hát azt hiszem, hogy nagyon jó verseny volt, nagyon-nagyon kemény küzdelmet vívtunk. Én azt hiszem, hogy a nézőknek meg a többiek látták ezt a küzdelmet, és nagyon örültek neki. Majd jövőre megpróbáljuk, hogy másképp sikerüljön. Az A csoportban Kotán Péter mellett Bubor Simon és Harsányi is rajthoz állt. Igazi tétje a versengésnek csak Kotán számára volt, hiszen a Zóna bajnoki cím forgott kockán. A magyar bajnokit ugyanis már begyűjtötte, ám a technika, ahogy azt szinte már megszokhatta, itt sem hagyta békén. Vannak kisebb gondjaink, nem látjuk még a megoldást, hogy mit tegyünk vele. A Nyírádon a döntő után tönkrement a motor, megcsináltuk, és most nem úgy megy, mint ahogy kellene. Azon töröm a fejem, hogy hol lehet a probléma. És most ezen dolgozunk, ezt kiküszöböljük, mert hát azért szeretnék ennél jobban menni, ez igazából nem egy olyan selejtező volt, mint amilyet én szerettem volna. Remélem, hogy a másodikra meg tudjuk oldani ezt a gondot, és akkor egy kicsit jobban tudok menni, és előrébb tudok végezni. Még soha nem versenyeztem külföldön, nagyon tetszik a pálya, nagyon jó, és jó gyorsan lehet vele autózni, és most teljesen át kell értékelnem az eddig tanultakat a Lancsával. A második helyen álltam az évad feléig, 3 ponttal 4-jel a Kotán Peti mögött, most nem tudom, hanyadik vagyok, 4., 5. lehetek, nem is néztem meg Babonából, de még egy jó szerepléssel, egy itteni jó szerepléssel még talán dobogós hely összejöhet idén. A döntőben Kotán láthatóan visszafogottan versenyzett, a cseh Pech jött el elsőként a rajtnál, Bubor egy kicsit beragadt, és ezután hiába üldözte a cseh fiút, nem sikerült megelőznie. Simon és Kotán közel egyszerre érkezett az első kanyarhoz, ám Kotán inkább elengedte ellenfelét, így a 4. helyen haladt, amikor a sárga Lancia a második körben megpördült. Hidegek voltak a gumik, és nem fogtak úgy, ahogy egy ilyen tempónál kell, hogy fogjanak. Úgyhogy kicsúsztam. Simon ugyan folytatta, ám a dobogós helyezések sorában már nem tudott beleszólni, Kotán pedig megbecsülte a 3. helyet, amelyet bár Harsányi erősen szorongatta, sikerült a befutóig megtartania. Ezzel a 8. magyar bajnoki mellé a 2. Zóna bajnoki címet is begyűjtötte. Igazából egy fantasztikus jó helynek ítélem ezt a 3. helyet, mert ezzel sikerült a magyar mellé a Zóna bajnoki címet is megszerezni, 95 után most már másodszor. És hát ennél csodálatosabb dolognak nem kell történnie, és ez feletteti az egész napi kudarcokat és problémákat. És hát a döntő sem ment problémamentesen sajnos, mert ugye csak 4. tudtam eljönni, ott nem akartam belekerülni a tülekedésbe, mert tudtam azt, hogy 3. be kell jönnöm, akkor én vagyok a zónabajnok. Ez végül a 2. körbe sikerült is, mert Simon Zoli egy kicsit elhibázta a dolgot. Én úgy érzem, hogy túlontúl igyekezett, vagy fölvállalta azt, hogy
ő engem föltartson, ez nem sikerült neki. Innentől kezdve a harmadik helyen mentem, a harmadik körtől a sebességváltóból eltűnt az ötödik, ami ezen a pályán nélkülözhetetlen, úgyhogy innentől kezdve mindent egy lapra föltéve a negyedikkel végig küzdöttem, és hát láttam azt, hogy Harsányi egyre közelebb van, de biztos benne az, hogy az autó kitart addig, és még a hátralévő köröket meg tudom csinálni, és fejfej mellett, de azért én jöttem be a harmadiknak, és így sikerült a zónabajnokságot megnyerni, és én úgy érzem, hogy ez egy fantasztikus dolog, és ez nem csak személy szerint Kotán Péternek, hanem én úgy érzem, hogy az egész magyar rallycrossnak ez ismét egy olyan lökést adott az EB felé, amire mindenképpen szükségünk van.